Nem is lehetünk más célra ebben az életben, mint hogy megismerjünk mindent, amennyire lehetséges. A tarka és zegzugos világot, a megbocsátandó embereket, az egymásra morgó népeket, és amikor mindent megismertünk, amennyire lehetséges, akkor visszamenjünk oda, ahol otthon lehetünk. A madárnak szárnya van és szabadsága, az embernek pedig egyetlen szülőföldje és sok kötelessége. Az ember a szíve mélyén örökké odavaló, ahol született. Azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne.